dobtam egy tetőt még rögtön az elején, egy ilyen földes murvás úton. Ne énekelj, de ilyenek mikrofon. Ott egyszerűen egy karosszériát teljesen tönkretettem, mert azt gondoltuk, hogy tudunk vezetni, de nem így volt. És Ózdon az első RTL versenyünkön is neki mentünk a falnak 70-es tempóval. Az volt a második, azóta nem. Oti lezúzott, az volt a... Akkor ott Ózdon kivel mentél? Mert hogy itt ugye ki kellett volna termet üríteni ahhoz, hogy minden navigátorot beférjen, mondtátok ti az elején. Tinás Zsoltival. Igen. Neki sérülés? Nem történt semmi, csak hirtelen megálltunk. Őt egy picit meghúzta az öv, de nekem semmi bajom nem lett. Jelen pillanatban ki a kedvenc navigátorod? Mindegyik. És mi szerint válogatjátok a súly. Súly alapján. Ez most komoly. Nem érezem indítódni szerinted? Hol tartanak az autóid egyébként? Szimpátia alapján elsősorban, igen. És hát, jó, szimpátia alapján. Nem, hát akivel jól érzem magam az autóval, azzal szívesen megyek, és nyilván, hogy amikor navigátor hiány van, őket keresem először, és akinek épp van lehetősége, az beül. Mint beszéltünk róla, autók állnak nálad. Milyen autók állnak nálad? Melyiket mikor veted be? Itt van a feleségem, most nem beszélek mindegyikről. Vacsorát! Este nem kap vacsorát! Látom, most tudja vezetni az autódat. No, hajrá! Nem volt, nem mondjad. Hát a legrégebbi ez a piros. Aztán vettünk egy kihajós, akkor ez most egy nagy motoros autó. Aztán a kék VST-es, az is egy ilyen ás karosszéria volt először, azt szétvágtuk. Aztán van nálam egy Balázs öcsi autó, amit kompletten Balázs öcsiek építettek, egy full ás, hófehér 07-es kocka. Versenyt egyszer ment vele Balázs öcsi Domaházán, tehát ez egy nagyon nagy kuriózum. Most nálam van a... Sok a hely nálad, azért vetted meg, vagy terveid vannak vele? Nem, én elég idős vagyok már ahhoz, hogy sokáig már nem mehetek, úgyhogy ha egyiket összetöröm vagy tökre, vagy előveszem a másikat. Nincs időm kivárni ezeket a munkákat, még egy karosszéria elkészül, vagy egy motor. Azt, hogy nem rölög! Egyébként mindennek megvan a szerepe. A fehéret azt csak nézegetjük, a VST-essel versenyzünk, mert az egy full 1.6-os, egy 5 éves Bajor motor van benne. A piros az egy ilyen nézős, mutatványos autó. Van egy téli, ami egy ilyen majdnem gyári autó, de mégsem. És tehát így kívülről egy nagyon-nagyon 40 000 forintos szutyog zsigulinak néz ki, de benne van minden nagy motor, tolós, minden, ami kell egy nagyon jó hóautózáshoz. És ebbe eltört a főtengely most a télen, és elkezdett esni a hó 2 nap múlva. És ugye versenyautót nem hozunk ki, mert megeszi a só. És egyik ismerősömnek tudtam, hogy van egy eladó körlámpása. És gyorsan megvettük, hogy legyen mivel kimenni. De se papírra semmit, szeretem, a rendőrök pisztolyjal szedtek ki belőle 2 nap múlva. Első nap, amikor kivittük az ezüst körlámpást, akkor egy kisrác úgy mellettem, hogy is hívják, Öcsi bácsinak a fia, Szarvas Öcsinek a fia. És szétment benne valamit, nem emlékszem már rá, hogy mi, hazahúztuk. Másnap autóztunk Szerez-Agybarónál, kint szintén havon, nagyon jó hó volt, és több ember után ő került megint sorra. Beül mellém és mondja nekem, hogy figyelj, tegnap is én ültem veled, azt lehet, hogy ma is valami baj fog történni. Nem szeretem elszólni, ezért nem szóltam semmit, mentünk egy kört, és mikor már szállt volna ki, akkor mondtam neki, hogy látod, nincs olyan jég, ami nem törik meg. Abban a pillanatban a rendőrautók mondtak. A többi nem publikus. De szerintem neki megvannak az élményei. Navigátorok, Kiki, Cinegalaci, első verseny, hogyan emlékeztek vissza, amikor először Feri mellett ültetek? Itt az első verseny az 4 év volt, jól emlékszem, Mátra Keresztesen.
Hát a Ferivel már akkor ismertük egymást, és megkérdezte, hogy nem-e próbálom ki. Őt? Milyen volt? Hát őt autóval elvittek, és akkor volt az első, utána mentünk egy pár sprinten, volt egy szeret, utána megint volt keresztes, kazár, stb. És akkor ez így bonyolódott a dolog, most már túrába próbálunk együtt menni, amikor tudunk. Ózd? Persze. Melyik szakaszt csíped a legjobban? Én Ózdon? Hát a sátát, azt tetszik. Melyiken vagytok a leglátványosabbak, és melyiken vagytok a gyorsabbak? Hát, nem tudom, hát az Ózd az tempós, gyors, Kirád az tetszeni tetszik. Tavaly volt egy élményem, Ferivel közösen, hát utoljöttünk egy úriembert, a buszost, így hívják, mindegy utolértünk. Aztán nem engedett el, hát Feri próbálta lelögdösni az útról, de nem sikerült. Aztán mondtam meg, hogy nem kéne, de hát Feri mondta, hogy de kéne, mert meg kéne előzni. Akkor beleegyeztem, mondtam, hogy jó van. Aztán el akartuk lökni az egyik kanyarba, de aztán hirtelen befékezett, mi is befékeztünk. Aztán így majdnem beestünk az árokba, megforogtunk. Aztán ő elhúzott, de 500 méter múlva megint utolértünk. Aztán utána nem engedett el. Szóval ez így ment egy körön keresztül, jó körön, és hát érdekes volt. Ilyen 30-20-10 centiről autót elmenni. És akkor hát a célba én megtámadtam az úriembert, hogy hát el kellett volna engedni, vagy mi van, aztán ő azt mondta, hogy hát mondom, kétszer is utolértünk, mondom, be is estünk, még úgy is utolértünk, azt mondta, hogy hát Feri kérdezte, nem láttad, hogy én de láttam, de hát úgyse tudtatok volna megelőzni, nem voltatok gyorsabbak. Mondom, jó, akkor, úgyhogy az a Király, az tetszett nekem, de a sát az más szempontból tetszik nekem. Milyen szempont? Hát ott gyorsabb, ott többször mész padlógázon, úgyhogy ez érdekes. Kiki? Egy versenyélmény? Tessék? Egy versenyélmény? Egy versenyélmény? Volt sok. Nehéz válogatni. Hát mondjuk esetleg egy az a vizes Mátra keresztesi futam, az egy elég jó sikerült versenyünk volt. Én általában Ferivel mindig megszoktam így rajta előtt beszélni a dolgokat, hogy kéne és mint kéne. Fölmentünk úgy rendesen, hát olyan jó kis tapogatózósan. És igazából mind a ketten meg is beszéltük, éreztük is rajta azért, hogy hát jó volt, de azért mondtuk, hogy azért maradt egy kicsit még benne. Hát, el is könyveltük ezt magunknak, szépen visszamentünk a szervizbe, mondtam Ferinek, hogy hát nem tudom, Feri, mondom, azért még visszamegyek, megnézzük, hogy mi lett. És hát Cségig is sikerült mennünk egy elég jó időt ahhoz képest. Aztán egész verseny alatt így fokozatosan javulgattunk, jó volt. Tehát igazából olyan kimagasló, nagyon nagy élmények szerintem nem voltak, de Csak azok voltak. Csak azok. Nem úgy mondom, tehát az olyan nagyon nagy sztorik, amiket eddig többiek mondtak. Kiestél. Szelektálás megkezdődik. Várj, hány szavazattal? Otti? Lényeget nem mondtál Kikiny, végül is én elmondanám helyettük, mert hivalkodásnak tűnt volna. Az egész játék arra ment, hogy azon a versenyen Feriék abszolút másodikok lettek, egyedül a Lancsa verte meg őket, senki más. És ott az ő zsigulián kívül volt még egy jó pár nagy kocsi a mezőnyben, tehát vizen, ott akkor Mátra keresztesen ők abszolút második időt autóztak a nap végére. Tehát, és ezt végig tudták tartani. Szerintem ez nagy teljesítmény egy VFT-estől egy ilyen pályán fölfelé nagy kocsikkal szemben is. Víz volt, nem jött ki az erő, Feri gyorsabb volt, tehát végül is ez volt az, amit el akarok mondani, csak a lényegét nem mondtál. Ezért hoztam Otit. Jó, de azt a 15-öt, amit beszéltünk, azt már légy szíves.
mi kellene neked ahhoz, hogy esetleg a VFS-ből átülj valami másba? Van egyáltalán olyan autó, aminek a gondolatával kacérkodsz? Skoda favorit! Azt meghagyom neked. De jó kocsi végül is, az is így van. Hát igazániból, mint minden, ami az autóversenyzés kapcsán, tehát bármit megtehet az ember, ha elegendő pénze van hozzá. Én szívesen kipróbálnék egy összkerekes autót végül is, hogy az hogyan, meg milyen módon, mert el nem tudom képzelni azt, amikor egy kisebb autóval, akár vizen, vagy bármilyen olyan úton egy Zsigulival el tudsz venni egy nagy kocsit, hogy akkor mit lehet abba csinálni, mert szerintem ott óriási erők vannak. Tehát amikor az ember ellépi a rajtnál, ott letapad mind a 4 kerék, elkezd tolni a turbót, valami óriási dolog lehet. Kíváncsi lennék, hogy milyen egy ilyen autó, tehát milyen lehet vezetni. Az anyagi háttér nincs meg hozzá, még a Zsigulihoz is úgy szedegetjük össze azért, mert mindent erre nem lehet rákölteni. Biztos, hogy mennék nagyobb autóval, hogyha lenne hozzá elég kréta zsebemben. És a hátsó kerekesnél maradnál, viszont egy kevésbé szerviz igényes típust választanál? Hát nem lesz egyébként ezzel sem baj, most itt gyakorlatilag szinte már az egész autó új, a futóműtől kezdve a motoron át, tehát minden új rajta, most már szerintem menni fog. Nekem tökéletesen megfelel a hátsó kerekes kocsi. Tehát szerintem a Zsiguli az, ami a megboldogult szocialista korszakból örökölte azt a gyönyörű futóművét, az első futóművét, azzal valami bűvészet lenni. Mert a Zsiguli egy kicsit mindig én azt mondom 4 kerékből fordul, még akkor is, ha nem úszunk, hogyha például idézőjelben mondom, gyorsan autózik az ember, akkor is egy picit picit megrántja az ember, picit ráhelyezi, és mindig a farának kell egy picit befelé tartani, ismétlem nem úgy, hogy csúszik az autó, hanem valahogy mindig 4 kerékből fordul, csak akkor lehet vele gyorsan, mert ezt nem lehet befordítani úgy egy kanyar, hogy ráfordítod és majd elfordul, mert olyan kasú futóművön alatt, hogy azon nem lehet úgy menni.